A dolgozásomat? Mind a kettő itt van? Hol vagy te? Össze! Eléggé? Hát akkor hazamenjünk, azt lefekszel aludni. Csengével. Ja, az emelten csengel meg a pincébe. Hol fogsz akarni? Nézd csak le, magas a tüsi haj. Engem eltem fog aludni. Melletted? Csak te melletted nem lett, nem akarod. Mindig felébreszte. Tüsi hajú. Nem tudom akkor kibontani. Gyere, segítek! Na, adtak kibontani. Ez megolvad komám. Hallod, édesöcsém? Na, kenjétek össze magatokat volna rendesen. Adsz a csengének is? Törd le ezt a részét. Úgy, ezt kap be. Te is kérsz, bébi? Igen. Jaj. Na törd le. De finom. Ja, mesélj még valamit, Bence, hol voltál ma? Mi és mit csináltatok ott? Gyere vissza, Csenge! Mit csináltatok ott? Mindaztunk, akkor még Sangi kaludtak. Igen? Persze. Ez nem hoztam, El fogod nem ejteni. hozta apa, én bringámat nem hozta. Drága én. Egyetek. Senge! Senge! Az is a... Senge, egy gumbokkal meg kell menni.